Tudjátok mint? Minden új season híres videót nagy reményekkel és igazából temérdek energiával kezdek, és ez alól a mai se lesz kivétel, úgyhogy fuck it. A Black Ops 7 nagyon gyengén startolt, a statisztikák alapján a megjelenés napján kb. 80 000 játékos játszott a game-mel Steam-en, ami szignifikánsan kevesebb, mint a tavalyi Black Ops 6 launch a 300k plusz playerrel. Továbbá a Steam statisztikák szerint a BO7 azóta is csak a low player counttal küszködik, és a Facebook grupokban, meg persze minden csapból folyva is azt olvasni, hallani, hogy a kod haldoklik. Valahogy ez a fejlesztők fülébe is jutott, továbbá a cigiszünet közben azért bökötték a telefonjukat és ráeszméltek, hogy rohadtul el vannak maradva mindenkihez képest. Zárójel, nem mutogatok Battlefield 6, zárójel bezárva. Így észbe kapva nem érdekli kontentek akarnak hirtelen ránk zúdítani, amiből csak arra tudtam igazából következtetni, hogy kétségbe vannak esve. De mint OG kodos fanboy, hiszen tudjátok, az Otherworld-ös Rage videó után már csak így hívják a közösségünket, várom és még mindig adok egy esélyt a kodnak, hogy valami olyannal lepje meg, amire azt fogom mondani, hogy na, ez igen, ez szép munka, ez visszahoz azt a igazi kod feelinget, a kod élményt. Szóval skacok, tartsatok velem, és nézzük meg együtt, hogy mit is hoz magával az idei év legrosszabb AAA játéka, a Call of Duty Black Ops 7 és a Warzone integrációja a Season 1-jel. Let's go! Jó, szavazok, srácok és lányok, én Steve vagyok, és ez itt az éjszakai műszak mai kiadása videó formájában. Hatalmas szeretettel üdvözlöm mindenkit a videóban, skacok, srácok és lányok. A mai videóban hoztam nektek az újabb season előtti hírek és info videót. Általában mindig aznap jön ki, amelyik nap a season, szóval aki igazából már látta, azt látta, de nagyon jól tudjátok, hogyha visszatérő nézők vagytok, hogy minden season elején összeszedem és elmagyarázom részletesebben is, vagy legalábbis kifejtem a dolgokat, amiket fogunk kapni a seasonben, tehát megnézzük együtt. Általában mikor indul a update, tehát triggerelődik, akkor mindig kell valamit tölteni, szóval amíg töltitek a cuccost, addig megnézhetitek, hogy mi az a rész, ami érdekel benneteket, hiszen a mai videó is egy hosszabb videó lesz benne endgame, hiszen a endgamehez is kapunk extra contentet, lesz benne multiplayer, lesz benne zombies, és jön a Warzone integráció is. Srácok, videó leírásban megtaláljátok a timestampokat, és ki tudjátok választani a nektek megfelelő részt, és azt megnézni. Szóval skacok, a hétvégén találkozunk live-ban Twitch-en, videó leírásban itt van a Twitch és a TikTok link is, mert egyszerre szokott menni mind a két helyen a live. Szóval skacok, remélem tetszik a videó, hogyha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, hogyha nem, akkor meg egy dislike-ot. És srácok, ne felejtjétek el, hogy még nagyon sokan nem vagyunk feliratkozva a csatornára, hogy csapjatok oda a subscribe gombnak is, ha nem szeretnétek lemaradni a következő Slimfit Guy tartalmakról sem. Ennyi a sztori. Én Slimfit voltam. Tali a következőben. Lehetek jó. Szóval skacok, megyünk is rá. A jobb sarokba fogok tenni gameplayt is. Jobb, oda, ott jobb. Gameplayt is, úgyhogy ha valaki éppen csak az jött, akkor egy-két chilles gameplayt láthat ott abban a sarokban. Első pontunk skacok az endgame content, és mégis, hogy mi is az az endgame, hogyha eddig még nem találkoztatok velem, amit kétlek, bár igazából még én sem próbáltam a zombies például, szóval valaki nem próbálta a endgame-et. Igazából endgame egy jó kis mód, amire én szerintem ilyen 40 vagy 50 órát már bele is raktam, hiszen a endgame kamót farmolom, ki szeretném húzni a Genesis nevezetű kamót. Ez igazából a DRZ és a MV3 zombiesnak ilyen kombinációja, tehát vannak enemik is, tehát katonák, és vannak rajta zombik is, és vannak különféle questek, amiket kell vinni, és kapu XP-t rá, és van egy főboss is, amit le lehet gyakni, arra is kapu XP-t, meg exotic weapon, szóval igazából ilyen looter-shooternek akart indulni, azzal különféle sztorival, hogy igazából a cuccodat nem viszed ki, vagy basically igen, hogyha exfillez, de hogyha nem sikerül exfilled, akkor a karaktered szintje lenullázódik, és kezdhet el előről.
Tehát általában mindent egy lapra teszünk föl, de megnyugtatok mindenkit, skacok, igazából endgame nem olyan nehéz, főleg nagy szinten már be lehet formulni a sztorikat, hogyha mindig fejleszted a géredet, úgyhogy szerintem egy fun játékmód a endgame, nézzük is mit hoz a Season 1-ben. Első kép, srácok, World eventeket fogunk kapni, tehát amúgy is a mapon, a endgame-ben szerintem kurva sok minden van, és lehet, hogy még mindig van egy-két dolog, amit nem csináltam, tehát van mit csinálni bőven. A endgame-ben kapunk 4 darab World eventet, ami valami bent lesz már launchnál, valami csak Seasonben, és valami pedig mid-seasonben, tehát Season Reloaded-nél érkezik be a játékba. Igazából első ilyen World eventünk a Colossus of Avalon, lássátok, egy bazi nagy robotról van szó, és arról van szó igazából, hogy ez lesz egy újfajta főbossz, amit le kell majd gyilkolnunk, és hogyha legyilkoljuk, akkor különféle rewardokat tudunk behúzni. Itt írja is, hogy CR 45 or higher, tehát combat rating 45-nél ajánlott kikezdeni ezzel bosszal. Ott van egy olyan cuccos, amit el kell indítani, és aztán a levegőből lepotyanik a boss. Azt írják amúgy, hogy állítólag a egész mapon lehet majd látni a bosst. Tehát amikor lepottyanik, akkor egész mapon bárhol is vagy, fogod látni, hogy pottyanik le a boss, és érdemes lesz majd összetímelni, nem hiszem, hogy szólóba le lehet majd darálni. Következő World evettünk a Toxic Tyrant nevezetű sztori, ami szintén launchnál bent lesz, és itt is azt írja, hogy Combat Rating 45 or higher. A Toxic Tyrantről annyit kell tudni, skacok, hogy ez egy bizonyos terület lesz, Avalon különböző részein, ahol ilyen kivetülések fognak előjönni, és abból fognak kijönni enemik, és neked meg kell oldanod a puzzle-kat, hogy hogyan tudod ezeket a kivetüléseket becsukni, és megállítani a hordákat. Ja, és hogyha ez még nem lenne elég, akkor egészen addig, amíg nyitva vannak ezek a sztorik, addig totál flashelni fogsz, és halucinálni fogsz, mivel tudjuk, hogy nem volt erős a kampány, de a kampány alapján az egész Black Ops 7 majdnem erre a flashelésre, meg a halucinogén sztorira épült, ami egy kicsit vicces. Továbbá még 2 World eventről van szó, ugye 4 van összesen. A Wraith Wing az mid-seasonben érkezik, 45 or higher, itt is a combat rating, ez igazából egy bazi nagy VTOL boss lesz, tehát egy VTOL, az a gép, tudjátok, az a repülő, és annyi van benne, hogy tudja klónozni magát, és azt kell legyaknunk, hogyha legyaluljuk, akkor kapunk rá extra cuccot. És lesz még egy negyedik World event is, de arról igazából nem beszélnek, hogy mi. Exotic skillek és Phantom skill track, mivel kapunk 4 új World eventet, ezáltal a fejlesztők úgy gondolták, hogy akkor vezessünk be egy Exotic skills nevezetű skill csoportot, ahol ilyen különféle skilleket fogunk tudni megszerezni. Igazából ezek random megszerezhető skillek lesznek, és hogyha a World eventeket teljesítsük, akkor fogunk kapni ilyen ládát. A ládát pedig, miután kinyitottuk, akkor eldönthessük, hogy a meglévő skillünket fejlesztjük, meglévő exotic skillünket fejlesztjük, vagy kicseréljük arra a random exotic skillre, ami éppen abba a ládában van. Csak hogy ízelítő felsoroljunk pár ilyen exotic skillt, itt van a Mega Punch például, amivel bazi nagyot tudunk ütni, és a ellenfelünk elszáll, és továbbá még hatalmasat is sebez, szóval bosszok ellen is biztos jó lesz. Ott van az Echo Shell, ami megvédi a hátunkat, tehát hogyha hátulról támadnak ellenfelek, akkor nem sebeznek, és aztán ott van még a Conjuration is, szintén, ami ilyen lepkéket bocsát ki az ellenfelekre, akik segítenek minket a harcba. Itt amúgy srácok a patchnotesban le vannak írva a skillek, összes skill le van írva igazából, szóval el tudjátok olvasni a weboldalon, videó leírásban megtaláljátok a linket is hozzá. Új skill track, a Phantom skill track, ami mid-seasonben érkezik. A Phantom skill track maga igazából úgy van felépítve, hogy a stealth módot erősítse, szóval hogyha új karaktert kezdtek, akkor biztos, hogy érdemes lesz kipróbálni ezt a Phantom skill tracket. Kritikus sebzésedet erősíti, a csapdák és a mine-ok később vesznek észre, vagy hogyha fullosan upgrade van, akkor nem is vesznek észre egyáltalán. Laptop másul is magad például, faster melee speed, gyorsabban tudsz mélézni, crit hátulról sokkal nagyobbat sebez az ellenfeleknek, szóval ez egy full stealth build lesz, úgyhogy lehet, hogy egy
újfajta replayability-t ad a sztorinak. A Codemaster is érkezik az Endgame-ben, Seasonben, tehát a karácsonyi hangulat meg lesz a Endgame-ben is. Igazából ez ilyen kisebb supply dropokba fog megnyilvánulni, amik holiday tematikájúak lesznek, és itt még a végén felhívja a fejlesztő brigád a patch notes-ban, hogy az Endgame Progression and Rewards Continue, tehát hogyha a BO7 kampányt kiviszed, akkor egy rakás XP-t és kamót is tudsz farmolni, 2 blueprintet, 3 blueprintet kapsz, egy Operator skint és több mint 55 000 XP-t is, tehát ezzel is próbálnak egy kicsit terelni az felé, a szar kóp kampány felé, és emellett még itt vannak a kamók is, a endgame kamókat is ki lehet húzni, ugye ez a genezis, ezt próbálom éppen húzni, igazából endgame-et kivinni, vagyis a endgame-et játszani ezért érdemes. Hogyha meg guide-ot kerestek a endgame kamóra, akkor megtaláljátok azt is a csatornán. Na, megyünk rá a multiplayer-es kacok. Itt nyilvánul meg az a sztori, amiről beszéltem, hogy a intróba is, hogy be vannak tojva a fejlesztők, és kurvásan a kedvünkre akarnak tenni, hogy minél több contentet adjanak, hogy mindenki kódot játszon, és a végén amúgy már, amikor elolvastam, úgy voltam vele, hogy fuck me, mikor van nekem ennyi időm játszani, nincs is. I mean, de látszott néha csal. Egyik sztori, ami igazából oda vezet, hogy csal a látszat, az az, hogy majdnem minden seasonre csináltam hírek és infók videót, nagyon jól tudjátok, szóval kb. Tudom, hogy általában melyik season mennyi contentet adott nekünk, és általában ilyen 4-6 mapnál és 3-4 új játékmódnál, ami nem is új, és nem is új map, meg szokott állni a sztori, általában visszatérő sztorik is vannak benne, úgyhogy most se kell megijedni, hiába görgettem végig, hiába néztem, hogy mennyi sok content, nagy része olyan content, ami már bent volt eddig is. Na de megyünk is rá, skacok, akkor nézzük, hogy milyen multiplayer mapokat kapunk. Első ilyen mapunk az Utopia nevezetű map, ami már launchnál bent lesz. Ez mondjuk tiszta új, persze, hogy ezt teszik a patch notes-ban legelőre. 6v6 medium sized mapról van szó. Az Utopiáról, core játékmódokban, aki nem tudná, a core játékmódok, azok a Team Deathmatch, Kill Confirm, Domination, Hardpoint. A Utopiáról annyit kell tudni, hogy ez egy guildes research facility, tehát egy fejlesztő kutatóbázisnak akar figurálni, körbe így mindenféle felhőkarcolókkal, és azon lesz ez a map. Itt is lássátok, hogy a futurisztikus vonalat azért viszi tovább, nem hiába, a Black Ops 7 azért 2035-ben játszódik. A következő mapunk, srácok, az a Fate nevezetű map, ami szintén új map, 6v6 small size, tehát kisebb mapról van szó, és ez igazából Menendez, tehát hogyha végigvittétek a kampányt, amit annyira nem ajánlanak, akkor a Menendeznek ez a compoundja, tehát a búvóhelye, ez a sztori, és hát igazából ez csak ki van kopizva a kampányból, azért mondják, hogy brand new, kismapról van szó. Harmadik mapunk, srácok, az Odysseus nevű map, ami szintén brand new, ne vesszetek el részletekbe, launch már bent lesz, 6v6 és 2v2 játékmódokba is bekerül, ez egy kicsi map, tehát kis mapról van szó, és igazából ez a röpülő hordozónak, ami szintén benn volt a kampányból, tehát szintén kampányból van kiragadva a map, annak ez a felső része, ez a irányító tornya van átcsinálva egy kis mapra. Azt hiszem, a negyedik srácok, az a Standoff, ezt már nagyon jól ismerhetitek Black Ops 2-ből, itt írja is, nehogy elfelejtsük. Ez egy remaster map lesz, tehát a 2025-ös BO7-es verziója lesz a Standoffnak. Nagyon várom, Black Ops 2-ben sokat nyomtam, kíváncsi leszek, hogy milyen lesz a játékmenet rajta, új movemente és a Omni movemente egybekötve. Ez medium sized map. Wow, micsoda újdonság! Slagjacked, tehát seasonben megkapjuk a Slagjacket, tehát a Hijacked hajónak a festéve hangulatú verzióját, tehát karácsonyi verzióját, 6v6 small sized
mapról van szó, ezt szerintem mindenki ismeri a Hijacked. De nem hagynak cserben, jön még egy új map, ami szintén a storyból van kiragadva. A story egyik részből mid-seasonbe érkezik majd, ez egy kis map lesz, egy felhőkarcoló tetején fogunk tudni gyalulni, hentelni, 6v6 és 2v2 játékmódban. Érkezik a Meltdown is, srácok, mid-seasonben remaster map, Black Ops 2-ből ismerhetitek, 6v6 medium sized mapról van szó. Továbbá a Black Ops 6-ból is tegyenek át valamit, akkor áttették a Fringe nevű mapot, mondjuk amúgy ez volt az a map, amit a Black Ops 6-ból nagyon szerettem. Jó volt rajta játszani, jók a lane-ek is, jók a head glitch-ek is, én csipáztam, tehát mid-seasonbe érkezik hozzánk ez a map. Ja, és hogyha elfelejtettük volna, akkor még azért a patch notes-ba berakjuk a Nuketown-t is, mert a Nuketown 2025-ös verziója már most is elérhető, és seasonben is elérhető lesz 6v6 small sized játékmódok. Na, megyünk rá a multiplayer módokra, srácok. Ahogy mondtam, itt se kell olyan de nagy újdonságra számítani, csak igazából a Season 1 elővetelével berakják azt, ami a launchnál nem volt benne. Sok mindenben volt a launchnál, de valami nem volt, akkor azt most megnézhessük, hogy mi az. Jön a Prop Hound, skacok, launchnál bent lesz, ez egy returning mód, szerintem mindenki ismeri a Prop Houndot. A Prop Hunt lényege annyi, hogy operátorok vannak egyik csapatban, másik csapatban pedig tárgyak. Lehet az egy kuka, egy virág, egy kaktusz, akármi, és akkor nekünk, mint tárgyaknak, az a dolgunk, hogy úgy helyezkedjünk el a mapon, hogy a enemy azt higgye, hogy mink amúgy abba a mapba, map designba beletartozunk. És hogyha kibírjuk a timer végig, akkor a mi csapatunk vitte azt a kört. Hogyha viszont észrevesznek, akkor rácsesztünk. Továbbá, srácok, érkezik a One in the Chamber, ami szintén returning mód. Nagyon sok free for all mód van így a módok között, ahogy észrevettem. Launchnál bent lesz a One in the Chamber. Arról szól, hogy minden operátor kap egy pisztolyt, egy golyóval, és egy combat knife-ot, és 3 életet. És fontos az, hogy pontosan célozzunk, mert hogyha pontosan célzunk, akkor töltődik vissza ammo a fegyverünkbe. Értelemszerűen, aki a legtöbb pontot szerzi, az nyeri meg ezt a free for all meccset. Következő a Sharpshooter, srácok, szintén returning mód, ahogy mondtam már, szintén launchnál bent lesz, és szintén free for all-ról van szó, ahol random fegyvereket kapunk, mindenki ugyanazt a random fegyvert kapja, és 45 másodpercekként cserélődik a fegyver, és így kell killeket behúznunk. Szokás szerint az nyer, aki a legtöbb pontot szerzi. Jön a Sticks and Stones, szintén returning játékmód, ezért mondtam nektek, hogy minden returning, szintén launchnál lesz bent. A Sticks and Stones arról szól, hogy van egy crossbowunk, egy ballistic knife-unk, és egy combat axe-ünk, és igazából egy free for all, milyen meglepő free for all játékmódról van a sztori, az nyer, aki a legtöbb pontot szerzi. Wow, micsoda újdonság. És jön a gun game is, a gun game, amúgy mindig szerettem, a Ghostos gun game volt nekem a OG gun game, imádtam a gun game-et a Call of Duty Ghost-ba, szintén returning volt, mert szerintem már sokan ismerhetitek, és szintén a launch window, tehát launchnál bent lesz a gun game is. A gun game szintén free for all játékmód, és arról szól, hogy mindenki elkezd egy fegyverre, egy alapfegyverre, és aztán minden kill után új fegyvert kapsz. És a legvégső azt hiszem a kés, és késekkel killt csinálod. Aki eléri a legutolsó killt is, az lesz a nyertes. Lett egy új módunk is, kacok, a Takeover nevezetű mód, de csak mid-seasonbe érkezik, mert úgy gondolták a fejlesztők, hogy addig úgyis lesz mit játszanunk a régi játékmódokkal. Tehát a Takeoverről annyit kell tudni, hogy ez igazából arról szól, hogy 3 hardpoint féleség van a mapon, 2 csapat van, és mind a 2 csapatnak arra kell törekedni, hogy mind a 3-at el tudja foglalni. Miután mind a 3-at elfoglalta, azután van egy kis cooldown, és a pointok újra cserélődnek. És értelemszerűen az nyer, aki a legtöbb pontot megszerzi, amelyik csapat a legtöbb pontot megszerzi. Igazából ezt úgy veszem ki, hogy ez egy hardpoint, csak egyszerre van több hardpoint. Ja, lesz egy Holiday Havoc nevezetű sztori is benne a seasonben, gondolom mikor elkezdődik a karácsony. Igazából arról szól, hogy ez a playlist lesz benne a Team Deathmatch, Kill Confirm, Domination és Hardpoint,
és igazából a egész tematika, a mapok tematikája is holiday szintű lesz, tehát ilyen karácsonyi hangulatú lesz, és a rewardok is, amiket ott behúzhatunk, meg maga a gameplay is karácsonyi tematikájú lesz ezeken a playlisteken. Ja, és még tesznek be egy kis hógolyozást is, tehát seasonben érkezik a Snowfight, ahol egymást dobálhassuk, és mindenkinek csak egy élete van, tehát one shot, one kill a hógolyó. További loadout content, vigyázzatok, spoiler alert, ez kurva hosszú lesz, amúgy nem. Kapunk egy új score streaket, amit már launch window-nál beraknak, ez multiplayer only lesz, srácok, és Dead Eye Drone névre hallgat, ez lesz az a drone. Tehát seasonre előadni, a Black Ops 6-os cuccokból jönnek át ide is cuccok. Tehát amivel Black Ops 6-ba játszottunk, és Black Ops 6-ot is megvettük ugyanennyi pénzért, azzal játszhatunk a Black Ops 7-be is. Grim Reaper. Ezek nélkül nem is tudom, hogy tudtam én ilyen eddig. War Machine. Tehát ez az addicionál loadout content, amit kapunk. Na, de látom, hogy már ti is kiiktetek annyira, mint én. Ettől sok contentő, úgyhogy menjünk rá a zombiesra, skacok. Nem tudom, azt hiszem említettem, hogy én még kurvára nem próbáltam ki a zombies. Nincs is annyi időm játszani, és amikor van időm játszani, akkor megpróbálok fókuszálni egy helyre, hogy ne millió dolgot próbáljak ki egyszerre. Persze multizgatni szoktam chillesbe, de az megint más. Multikamot most nem húzom. Viszont a endgame-ben mondom, 40 vagy 50 órát már belenyomtam, és hentelem és nyomom kamókat, hogy meglegyen a genezis kamó, és úgy voltam vele, hogy ha befejezem a genezist, utána nekiállok a zombinak, és elkezdem a zombi kamót is húzni. De ahogy végignéztem amúgy most a zombies-t, elég jó content drop van a zombiesba, ahol képest, hogy nemrég indult a játék, és mindjárt egy új jó kis dologgal kezdődik, új mappa, Astra Malorum néven. Már launchnál bent lesz az a map, és igazából ez ugyanaz lesz, mint az előző map, amit kaptunk a launchnál, tehát tematikából mindaz a Ashes of the Damned, azt hiszem az a neve annak a mapnak, mondom, nem tudom, nem zombiztam még, Open World map lesz ez a map. És annyit kell tudni róla, hogy ez igazából egy obszervatórium, tehát egy csillagvizsgáló, csillagfelügyelő, és ez a csillagvizsgáló a híd a emberek világa és a zombik világa között, tehát az undeadek világa között. Ennyit a papról, igazából itt vannak poék, meg videó, meg tököm tudja, hogy akarjátok, megnézitek, de igazából ez a story benne. És megyünk tovább, srácok. Persze, hogy kapunk új questet is, amúgy lesz új quest, ki tudjátok vinni, és kapunk egy új főboszt is. Úgy látszik, most a robotos story nagyot megy így a Black Ops 7-ben, meg a Season 1-ben, nem tudom, hogy miért, de úgy, hogy endgame-ben is, úgy itt is egy főboss, egy robot, egy új robot, Oscar névre hallgat, ez a konkrét robot. Itt írják is, hogy milyen skilljai vannak, ami megnehezíti majd abba, hogy lecsapjuk. Ha akarjátok, megállítom, olvassátok el. Továbbá skacok, kapunk egy új Wonder Weapon-t is, tehát a Reagan, meg ezek azok ugye Wonder Weapon-ök, ilyen csodálatos weapon-ök, és megkapjuk a LGM _1 nevezetű Wonder Weapon-t, amit hogyha megnéztek, akkor kurvára úgy néz ki, és az is egy kicsi spacecraft, tehát űrhajó akar lenni fegyverré alakítva, ami olyan lézernyalábokat lő ki, itt lássátok is, ami atomjaira szedi a ellenfelet, akit eltalált. Új csapdák is lesznek, skacok. Astra Malorum, tehát a új mapon új csapdák. Lesz Stellar Dissector nevezetű csapda, ami igazából lézernyalábok, amik ketté vágják, főszeletelik a zombikat. Emellett, srácok, lesz az Apogee Annihilator, amivel asztronómiai rakétákkal tudjuk bombázni. Tehát űrhajós rakétákkal tudjuk bombázni a zombikat. 1500 essence-be fog kerülni. Itt írnak pár szót a main questről, de igazából csak a rewardokról írnak egy pár sort, srácok. Ugye az itt is ír, hogy amíg nem vezetik be a directed módot, addig te meg tudod keresni easter egg-ekkel, meg tököm tudja mikkel, és kivinni a játékot úgy, hogy nem mutassa a játék, hogy merre kell menni. Itt most egy konkrét zombi meccsről gondolok. Ez is most ugyanígy lesz, tehát december 4-én, azaz a mai nap, bent lesz az Astra Malorum nap, és ki tudjátok vinni rajta a questet, és hogyha kiviszitek, akkor
kaptok egy unique calling cardot, mivel nem directed módba vittétek ki, hanem úgy vittétek ki, hogy magatoktól segítség nélkül. Emellett fogunk kapni operátorskint is, fegyverskint, és igazából, hogyha jól olvastam, akkor kb. 25 000 XP-t is lehet behúzni. Lesz egy új survival map is, az Exit 115, ugye a farmos map volt a farmos map eddig, tehát a Open World-ös Ashes of the Damned map mellett volt bent egy farm nevezetű map is, ahol lehetett a survival roundokat nyomatni. Na most ennek a következő verzió, ez a Exit 115 nevezetű map lesz, tehát kapunk még egy olyan mapot, amin mondjuk, hogy egyszerű lesz húzni a kamókat, mert ha jól láttam, akkor mindenki ott húzta a kamókat. Megyünk rá a gameplay contentre, srácok, mégis milyen módok lesznek majd elérhetőek Zombiesban. Lesz standard mód, ez igazából round-based mód, Ashes of the Damneden és Astra Malorumon is, tehát miközben barangolunk a nagyobb emberbe, aközben akkor roundonként fognak jönni a zombik. Ashes of the Damned az első map, ami elindult launchnál, az megkapja a directed módot, tehát most már ki fogjuk tudni vinni a directed móddal, segítséggel, és a round cap csak 15 lesz, tehát 15-ös szintig mennek fel a zombik. Ott húzhatunk be XP-t és calling cardot is. A survival játékmód lesz elérhető az Exit 115-ön, tehát az úgynevezett farmmapon, és jön a Cursed, tehát Cursed játékmód is Astra Malorumra, ahol igazából no guidance, tehát nincs útmutatás egyáltalán se, limitálva van a HUD és a loadout is, és a pontszisztém a Black Ops 3-hoz hasonlít, úgyhogy egy kicsit így megnehezíti azt, hogy kivigyük ezt a sztorit, és különböző relikeket kell majd megtalálni, és a relikek még további relikekhez vezetnek, és még több rewardhoz vezetnek minket. Itt írja is bővebben a sztorit egészről. És itt is lesznek holiday módok, tehát a karácsonyi mód itt sem marad el. Jön a List Keepers Challenge Astra Malorumra, ahol különböző objektíveket kell majd teljesítenünk. Valamelyik objektív szólóba is kivihető majd, de lesz, amit csapatba érdemes majd kivinni, és itt is akkor holiday tematikájú, tehát karácsonyi tematikájú calling cardokat, ultra goblegamot, meg hasonló sztorikat tudunk behozni. Új pakapuncs kamók is lesznek, tehát igazából színbe van változás mindegyik között. Itt lássátok, hogy level 1, level 2 és level 3. Így fognak kinézni a pakapuncs kamók is. És igazából ennél a résznél már úgy voltam, hogy tényleg minden visszatérő, úgyhogy lesz visszatérő perk a kóla, tehát a múlkéket visszateszik Black Ops 6-ból, ugye, hogyha megiszod, akkor tudsz magaddal vinni még egy extra fegyvert, és továbbá visszatér a ammo modként a Light Mend. A Light Mend arról szól, hogy a enemy headbart átváltoztatja egy ilyen kis klippé, ami a saját csapattársaid körül kering. A következő ammo modunk az pedig a Shattered Blast, ami szintén visszatér, ezt is már ismerhessük, ez még MV3 Zombiesba is benne volt, hogy jól tudom. Na, meg field upgrade-ként a Tesla Stormot is berakják a Black Ops 6-ból. Ezeken nincs mit magyarázni, ez Black Ops 6-ban is benne volt ugyanúgy. Szintén visszatér a Frostblast, Field Upgrade is, szintén Black Ops 6-ból, a Mr. Peaks is, és új goblegamokat is kapunk. Itt le is írják, hogy 2 új goblegam van, hogyha jól látom. Egyiknek az a effektje, hogy egyiknek az a elementje, hogy mindig fog dílelni. Hogyha beveszel, akkor 3 percig tart, és mindig fog dílelni az adott zombi hordára azt a elementet, amivel könnyű legyalulni. A másik pedig random zombi zongot játszik, szóval szokásos kodpicsaság, hogy zombiba is beletegyük. De ismét itt azért leírták, hogy a patch notes-ba is, hogy a returning equipment, ide is mid-seasonbe visszatér a Black Ops 6-ból egy rakás equipment, szóval itt el tudjátok olvasni. Score streakektől kezdve letálokig, taktikálokig mindent betesznek, ami a Black Ops 6-ban is benne volt. De azt mondom, hogy nem értem, mert Black Ops 7-ben is van egy rakás gránát, meg score streak, meg tököm tudja mi, szóval nem tudom, hogy így még jobban úgy érződik, mint hogyha csak egy kibaszott lenne, egy DLC.
Na menjünk rá a Warzone részes kacok, mert tudom, hogy igazából 90%-otok ezért kattintott a videóra, a többiek meg végignézik, mert éppen esznek, vagy kajáznak valamit, vagy chilleznek éppen, szóval a lényeg az, hogy a BO7 most teljesen integrálódik a Warzone-ba, ami azt jelenti, hogy most már bekerül mind a 30 fegyó, ami launchnál is bent volt, BO7-ben, Black Ops 7-ben, plusz az összes fegyó, amit most raknak be a Season 1-je, és egyéb új game feature-ök is bekerülnek, úgyhogy nézzük meg igazából skacok, hogy mik is ezek a új game feature-ök. Itt, hogyha lejjebb tekerünk, akkor ki is írja is, hogy New Gameplay Features, nézzük akkor, hogy mi a sztori, igazából mi újdonság, és mi az, amit már eddig is ismertünk, vagy tudtunk. Biztosan, hogy a karakterünk szintje az resetelődik, tehát a player level resetelődik, és ezután is fogunk tudni prestigelni, ugyanúgy, ahogy eddig, és cross progression van a XP-be, tehát coop kampány, endgame, multi, zombie és Warzone. Tehát mindegy, melyiket játsszuk, megy föl a levelünk, a karakter levelünk, és megy föl a prestige is, amit már mondtam, hogy az összes Black Ops 7-es fegyó elérhető, és plusz még a Season 1-esek is, és érkezik új Warzone kamó is, amit mindegyik Black Ops 7-es fegyóra fogunk tudni unlockulni. Mindegyik Black Ops 7-es fegyvernek lesz weapon prestige, és prestige attachmenteket is lehet majd szerezni, hogyha prestigelünk, plusz hát a prestige kamót is, úgyhogy most már nem csak a szintünket tudjuk prestigelni, hanem a fegyvereket is, de hogyha valaki erre fog menni már, mint competition szempontjából, az szerintem az egy vadállat, mert az brutál, hogy mennyi órát bele kell baszni. Csak a kést prestigeltem a BO7-be, de végem volt tőle, mert megcsináltam a prestiget, és utána azt tudtam, hogy mi van. Mert olyan lassan mentek a szintek, és 250-ig kell főhúzni, úgyhogy az lett. Weapon build sharing, erről annyit kell tudnunk, srácok, hogy most már nem fog kelleni diktálni a fegyókat, hogy nem a másik, hanem a harmadik izéja, mazletted rá a fegyóra, hanem megfogod a buildet, ami éppen megvan, rámész, hogy share build, kiválasztod a playert, akinek playernak sarezni akarod a buildet, és leséreled neki, tehát átküldöd neki a buildet, és megvan neki a build, tehát össze se kell raknia. Easy. Season 1-ben kapunk új operátorokat, daily és weekly challenge-ek is lesznek, jó rewardokkal, mindjárt beszélünk róla, és persze lesz Battle Pass és Black Cell Progress is, mind a kettő ugyanúgy. Sok szignifikáns változást csináltok, ami magát a gameplayt megváltoztatja, és mivel a BO7-ben olyan game feature-ök vannak, amivel a Warzone-t is egy kicsit át kell alakítani, ezáltal megpróbáltak a Warzone-t is átalakítani, szóval ahogy játszottunk a Warzone-nál eddig, az már nem lesz, most másfajta Warzone story lesz. Igazából a movementnél annyi, hogy a tag sprint most már nem létezik Infinite verzióba, tehát nem fogunk tudni egyfajtában tag sprintelni, hanem a sprinter pereket fog kelleni használni, és a alap movementet is meggyorsították egy kicsit, úgyhogy annyira nem lesz lassú, de a sprinter perk az a igazi sprinter perk. Szerintem azért fog kelleni ez a nerf, úgymond, mivel mondom a BO7 olyan elemeket tartalmaz, mint például a wall jump, vagy a grappling hook, amik igazából csak amúgy egy-két limitált verzióba, limitált eventbe és limitált időn belül lesznek bent a játékba egyelőre, de aztán lehet többi seasonban már berakják őket. Mivel ezek is ott lesznek, így szerintem próbálják így szépen lassan rászoktatni a játékosokat, hogy lassítsatok egy kicsit a gondolkozáson, meg mindenen, és nem kell nektek a Infinite Sprint, mert mindenki ugrálni fog szanaszít, úgyhogy mindenki tanuljon meg jobban célozni, gondolom ez maga a sztori egész mögött. Loadoutnál viszont történt egy nagyon jó változás, a Overkill-t visszarakták Infinite-be, tehát Overkill-ed van mindig, nem kell hozzá perk, mindjárt tudsz magaddal hozni AR-t, meg SMG-t, AR-t, meg Snipert, meg Marksman-t, amit akarsz, egyszerre be tudod tenni a kettőt, szóval nem fog kelleni hozni külön perket hozzá. Nincsenek wildcardok, és a fegyverek is max 5 attachment-tel lehetnek, tehát már nincsenek 8 attachmentek, 5 attachment a maximum, amit föl tudsz rakni egy fegyverre. Equipmentben is van egy-két változás, de igazából csak annyi, hogy a BO7-es equipmentek is bekerülnek, és azt is fog tudni használni. És lesz olyan is, plusz még field upgrade-ek is, és lesz olyan is, amit itt írja is, hogy csak Grand Loot Only-ban lesz bent. Tehát magának mint equipmentnek nem tudod berakni. Új interakciók is vannak, ami a equipmentet illeti. A smoke igazából a
molotov tüzet eloltsa. Ez furcsa. Ez furcsa amúgy, amikor először olvastam, nem értettem, hogy mi a fasz lényege van ennek, mert általában nem szoksz egyszerre smoke-ot meg molotovot dobni, de na mindegy. Majd úgy is kiderül. A Steam Shot pedig redukálja a flash-t és a Concussion Granátnak a hatását, tehát ha beflashelnek és benyomod a címet, benyomod a Steamet, akkor easy-be megvan a sztori, mert nem hat rád a flash, szóval kivilágosodik a képernyő, legalábbis én így képzelem el. Perk rendszert is átcsinálták, ugye 3 perk slotunk van, és komplet restruktúrát építettek el egészre, és még lesz egy extra adaptív perkünk is, amiről amúgy a patchnotes-ba kurvára nem találtam semmit, szóval we will see. Itt még írják, hogy további info, bla bla bla. Oké, megyünk tovább, srácok. Mi a sztori a legacy weaponökkel, tehát ami eddig benne volt. És most jönnek a nagy meglepetések, hogy próbálnak hallgatni a community-re, és valahogy meglássuk majd a kimenetelét ennek egésznek. Arról volt szó, hogy nem lesznek bent a fegyverek, a MV2-es, MV3-as, Black Ops 6-os fegyverek, csak a Black Ops 7-es fegyverek lesznek. Na, ez most törőve lett, és minden, ami Black Ops 7-ten kívül van, ugyanúgy benne maradt. Tehát, hogyha van Black Ops 6-os fegyótok, van MV2-es, MV3-as fegyótok, minden benn marad. Skinnel, mindennel, komplett is. Hogyha belementek ugyanúgy, mint eddig a menübe, tudtok MV2-es, MV3-as fegyókkal is játszani. Nem tudom, hogy mire van ez, mert mindig úgyis az a meta, ami a legújabb fegyó, szóval nem tudom, ez is gondolom valami casual van köze, hogy mindenkinek legyen mivel játszania, és egy részből örülök neki, mert nem kell még egyszer más néven betenni a Kar 98-ot például, amit mindenki szeret és fan favorite, hanem megmarad Kar 98-nak. Annyi hátránya lesz a sztorinak, hogy minden, ami nem Black Ops 7-es fegyver, azon nem lesz Weapon Prestige, nem lesz Prestige camo, tehát Weapon Prestige camo, és Warzone Mastery camo se lesz rajtuk. Gondolom, hogyha nem glitcheled be, akkor nem lesz. És igazából a Black Ops 7-es Reticle Challenge-ekben nem számítanak, és a build sharinget nem fog tudni nyomni. Nem fog tudni megosztani ezekkel a fegyverekkel. Csak a BO7-es fegyvereket tudod lesérezni. De mindegy, mert úgyis az lesz a meta. Valószínűleg. Úgyhogy ennyi. Megyünk tovább. Armory challenge-ek, tehát minden fegyver, amit meg szeretnénk szerezni, egész eddig benne volt a Warzone-ba. MV2, MV3, Black Ops 6, azt a Armory-ba meg tudjuk nézni, hogy hogyan kell. Ugyanúgy, ahogy eddig is. És a nagy sztori srácok, amit meglepődtem, kurvára másodszor is, hogy megmaradnak operátorok. Szóval komment szekcióban, akik sírtak azért, hogy úristen, meg benne van 300 euró mindenféle skinekbe, és most kiveszik a játékból, fasz ki van. Hát most nem lesz kivéve, mert meghallgatták a Facebook groupba ezeket az embereket, és kurvára benn marad az összes operátor, játszható marad. Szóval let's fucking go, töltsétek le újból a Warzone-t, mert nem esik el a 400 eurótok. Amúgy ezt a move-ot már rég meg kellett volna csinálni, hisz Fortnite-ból is elejtő benne van összes skin, és összes skint lehet használni, és aztán közben csak fejlesztők dolgoztak rajta, hogy tudják a legelső skineket is a legfrissebb verzióban is használni, szóval ezt nem tudom, hogy amúgy ezt miért nem lehet megoldani, de van rá példa, hogy más játékban meg tudják oldani. Ennyi. Úgyhogy kövi story, available equipment. Itt, amit hozzátennék srácok, igazából itt lássátok, hogy milyen equipmentek lesznek elérhetők, taktikálok és letálok, tehát fregek, meg ilyen sztorik, meg a flashek, meg a concussionok, és ami itt furcsa, de nagyon jó, a heartbeat szenzor. Tehát a heartbeat szenzor visszakerült taktikálnok, és nem field upgrade-nek, úgyhogy ez egy kis újdonság, nekem tetszik. Megyünk tovább, itt a offenzív equipmentekről írnak, írják, hogy a Black Ops 7-es cuccok milyen izét adnak, taktikálok, letálok, milyen funkciókkal vannak ellátva. Megállítom, ha akarjátok, végigolvassátok. Engem amúgy kurvára nem érdekel, mert még egy nyomott kép se van ottan, hogy mi a faszról van szó. Bocsi, a kifejezésért, úgyis kipróbálom majd. Warzone Available Perks, tehát a perk szisztéma, hogy is néz ki a perk szisztéma, összesen 15 darab perkünk van, slot 1, slot 2 és slot 3, itt írja is. Egyes slot, a kék színű slot, amúgy a legtöbb perk ugyanaz, mint eddig,
egy-kettő új van. Skevi, tudunk fölvenni amóta halott emberektől, ugye. Veterán, ez mondjuk érdekes, lehet, hogy már eddig is volt, nem emlékszek rá, talán volt. Long range-be sokkal jobban tudod kezelni magát a fegyvert. Amúgy igazából specialist camo perk lesz a master perk, úgyis, szóval ha van specialist, akkor insane vagy. Maintainer, ezt tudjuk, hogyha leesünk valahonnan, akkor nem veszítünk a pasból, meg az életből se, fall damage, ugye. Cold Blooded a enemy targeting szisztémeknek, tehát a követő szisztémáknak, UAV, stb. Ellenállunk. Grenadier, és ez pedig az explozív, tehát robbanó equipmentünknek a kezelését és sebzését növeli. Piros perkek skacok, piros perkek quick fix, ismerjük. Alertness, azt hiszem, hogy szintén ismerjük, gondolom fogod tudni látni azt, hogy merő néznek. Reactive armor, improves armory recovery and defense, tehát magának a pajzsodnak a gyorsaságát, visszatöltését. Igen, azt írja, hogy armory recovery és a base defense-it állítsa följebb, tehát azt szupportálja. Bomb squad, gain explosive resistance, tehát minden robbanástól kevesebbet fogunk sebződni. Sprinter, improves sprinting and movement, tehát itt van a sprinter perk skacok, ezt a perket kell keresnetek, hogyha kurva gyorsan akartok sprintelni tagsprintbe, ahogy eddig is alapból tudtatok, most már nem, ugye, ahogy beszéltük. Sárga színű perkek, improves armor, az a tempered, tehát dupla plate, ezt ismerjük. Adaptív, improves explosive defensive movement and handling, tehát a mozgást és a kezelést és a robbanó sebzés. Ja, igen, a robbanások által kifejtett sebzést csökkenti. Tracker, azt tudjuk, a piros lábnyomok a földön. Survivor, improves health regeneration, tehát a health reget segíti elő. És a Ghost, improves stealth, tehát a Ghostot ismerjük, nem látnak a UAV-on. Új Resho map skacok, na most én designból nem tudom hol tenni ezt a mapot, kurvára hasonlít a Area 99-re, a design, olyan copy, paste, mármint hogy szedjük össze egy lapától, és szórjuk bele a kiblibe. Szint. Majd meglássuk, hogy hogyan feelingel a game közben, milyen feelinget ad. 9 poi van rajta, amúgy megint írnak egy rakás cuccot, hogy mennyire bele tudunk merülni majd a sok szép épületbe, olvassuk el ezt a sok szép szöveget, aki akarja itt a weboldal és olvassa el. Őszintén nem ezért kodozunk, hogy itt olvasgassunk ilyen bambaságokat, de akinek érdekel a hardstyle story, az itt el tudja olvasni. Ezzel egyetembe skacok, kapunk Verdanskon és poikat, ugye Battle Royale-ba csak Verdanskunk lesz, öreg Verdanskunk marad meg, 2 point kapunk, tehát Point of Interestet, ahova bedroppulhatunk egy kis frissesség kedvéért. Egyik ilyen a Signal Station, itt látható az is, hogy hol helyezkedik el a mapon, meg hogy néz ki. Ez igazából a guildnek egy ilyen Signal Station-je. Érdekesek ezek a fehér gobók, valahol már láttam őket, mondjuk Al-Mazra Mapson. És igazából a második pedig a Factory, szintén Guild Hall, gondolom, ha jól látom, itt csinálnak valami weaponöket, meg fegyvereket. És that's fucking it. Hogyha tovább megyünk, srácok, akkor rá eszmélhetünk arra, hogy milyen módok és playlistek lesznek. Battle Royale lesz és Resho lesz. Plunderről nem írnak egy fikarcnyit se. Itt írják, hogy further inspection is required at mid-season, tehát mid-seasonben jön a Plunder. De egyelőre BR lesz, BR casual lesz, Verdanskon. Gondolom különféle verziójaik, szólótól kezdve katszik, akármi. Resho lesz, Resho casual lesz, Havens Hallon, és Rebirtham, és még a járművek is kapnak egy ilyen apró kis kozmetikát, így a Season 1-be, és persze a Codmas ide is érkezik, tehát majd figyeljetek oda, mert Verdanskon, Rebirtham és Havens Hallon fogunk látni ilyen karácsonyi díszeket, meg ilyesféle sztorikat, és igazából lesz Codmas event is bent, ahol XP-t kell majd gyűjteni, és minél hamarabb behúzni a quest rewardokat, szokás szerint. General Content, srácok, mi is a General Content, igazából a fegyverekről van szó,
Én még ezekkel fegyverekkel nem találkoztam, elég jó a fegyverarzenál, amit most kapunk. Első ilyen fegyverünk a Kogot 7-es, már launchnál bent lesz, SMG-ről van szó, Battle Pass Page 3-on találjátok meg. Második, ja, és itt van a Prestige Camo hozzá, tehát itt látható a Prestige Camo, tehát hogy kivisszük max levelre fegyót, utána Prestige-elünk, megint kezdhessük előről. De én úgy éreztem, mondom, hogy minden Prestige-nél minél több XP köllött, szóval I guess ez így is van. Meglássuk. Primary Weapon, még egy, a Mad Dogs RFB, launchnál bent lesz, Assault Rifle, Battle Pass, Page 6-on tudjuk megszerezni, Page 14-en van hozzá egy blueprint is. Ez mi, hogyha a tar lenne amúgy, nagyon úgy néz ki, legalábbis hasonlít rá, szintén itt vannak a Weapon Prestige kamoik. Érdekes dolog a Ballistic Knife, ez egy dupla kés, úgy ahogy a pali fogja, 2 kés van a kezedbe, melee weaponről van szó, Weekly Challenge, Reward, Week 1, tehát az első heti Weekly Challenge-ból lehet majd kihozni. Srácok, basszátok oda, mert amúgy szerintem ez jó cucc, már csak botokat ölni is fresh lehet vele. Meglássuk. Primary Weapon, következő Szokol 545-ös, LMG-ként érkezik, és Event Rewardból lehet majd kihúzni. Következő fegyverünk, srácok, itt van rá, erre is a Szokolra is a Prestige kamók. Jó, ez a Prestige kamó igazából. Jó, amúgy megértem. Így legalább a free-to-playereknek is van valami lehetőség arra, hogy Prestige kamókat szerezzenek. Amúgy, hogyha jól tudom, ó, nézd, geci. Ez animát. A 250-es kamók animátok. Addig, ami van, az nem animát, de a level 250 az animát. Insane. Na, és most kapunk egy crossbow-t is, speciál fegyóknak, Event Rewardból szintén, NX Ravager néven, ezt majd seasonbe. Sajnos a crossbow név már biztosan foglalt volt, azért nem lehetett belerakni úgy. Szintén itt vannak hozzá a Weapon Prestige kamók, és lesz egy sniperünk is, Hawker HX, szintén in seasonben érkezik, és szintén event bő, hogyha eventeket majd megéri kivinni. Hál' Istennek a Call of Duty sose volt olyan nagy event csinálós, úgyhogy a legtöbb eventben úgyis csak XP-t kell formulni, tehát játszani kell, úgyhogy hál' Istennek ennyivel megkönnyítik a dolgunkat, szerintem. És szintén itt látható hozzá a Weapon Prestige kamók, mondjuk ez a animált story, ezt tudja, hogy jó lehet. Aztán kapunk még egy SMG-t, szintén in seasonben, Event Rewardként, ez a Sturmwolf 45. Nekem nagyon vaznyelves formája van amúgy, vagy vaznyelv? Hogy is írják? Hogy is mondják? De régen volt már. Úgyhogy erre is itt van a Weapon Prestige kamós kacok. És that's fucking it. 2 attachment van, amiről akarok beszélni, mert kapunk új attachmenteket is. Egyik az tuti, hogy broken lesz, és launchnál bent lesz. Ezt muszáj mindjárt ki is formulom, szóval ja, kurvára elhúztam a videószerkesztést, úgyhogy később lássátok ezt a videót, mind ahogy triggerelődik a season. De remélem, hogy azért segíteni fog. És a Akita Shotira, Akimbo, ilyen lófasz lesz a kezedben, magyarul megmondva. De szerintem ez tudja, hogy broken lesz, és tele lesz metávú mindjárt másnap a internet. Úgyhogy ez igazából egy attachment lesz. A Akita Shotira amúgy, de a Akita Shoti amúgy is broken, szóval na mindegy. És kapunk egy suppressort is, a Redwell Shade X nevezetű suppressort, az pedig ez a suppressor. Season 1-ben lesznek eventek is, 2 eventről van szó igazából, a Rally Point a egyik event, ahol kell majd XP-t gyűjtenünk, hogy kapjunk egy Operator Skint, Tracker Gun Screen-t, és ja, innen tudjuk behúzni majd a crossbow-ot, a Ravager crossbow-ot. A másik event pedig a Naughty and Nice, innen tudjuk behúzni a Sokol 545-ös SMG-t, úgyhogy erre majd figyeljetek. Gondolom Naughty and Nice és karácsonyos tematika, szóval ez biztos karácsonykor lesz. Weekly Challenge-es srácok, ezt ismerhetitek MV3-ból amúgy ez kurva jó, hogy erre visszatértünk. Én nem is tudom, azt hiszem Black Ops 6-ban nem volt, nem? Hogyha jól tudom. De ez kurva jó, mert itt van, hogy mit kell csinálnod, megcsinálod, és megvan a reward, megkapod rá, szóval én mindig szerettem ilyen challenge-eket, de figyeljetek oda, mert innen lehet majd secret attachmenteket is kihúzni, amikkel biztos lesznek broken meta loadoutok, és aztán majd kérdezgetitek, hogy honnan van ez a attachment, hát onnan, hogy ki kellett vinni hozzá a weekly challenge-et.
Továbbá, srácok, lesznek seasonal kamók is, amiket szintén a weekly challenge-ekből ki tudunk húzni. Gondolom a legvégén, hogyha kivisszük az összes challenge-et, akkor megkapjuk ezeket a kamókat, vagy közben is kapunk meg belőlük. És that's it. Érkezik a Battle Pass is, srácok. A Battle Pass-ról annyit kell tudni, hogy ugye 1100 code pointba fog kerülni a sima Battle Pass. Hol vagyok? Igen, 1100 code pointba fog kerülni a sima Battle Pass. Vissza is kapó bele 1100-ot, tehát ugyanott vagy, amúgy az 10 euró, hogyha jól tudom. 11 operátor skin van benne, 26 blueprint, /weapon, és 119 reward van benne összesen, ebből amúgy 23 a free-to-playereknek is megvan, szóval, hogyha nem veszed meg a Battle Pass-t, akkor is megvan 23. Két új base weapon, a Kugot 7 és a Maddox. Van egy-két főbb változás is, gyorsabb lesz a Early Page Completions, tehát kevesebb tírkő, ahol, hogy mindjárt rewardot kapjunk, ami nem is hangzik rosszul. Daily challenge-ekből is tudunk majd Battle Pass tokent behúzni, nem csak sima XP-kből, és a Endgame és a kampány is ad már Battle Pass tokent bizonyos napokon. Tehát, hogyha Endgame-et is kópot játszol, az meg még ezzel is arra akarnak sarkalni, hogy menj és játsszál a faszó kampányú, you know what I'm saying. Hát a kampány nem jó, de a Endgame, amúgy a Endgame-ben el vagyok, Endgame-ben elfarmolgatok. Black Cell skacok, 30 euró a Black Cell, ugyanúgy, ahogy eddig, hogyha jól tudom. Új operátort egyből megkapod, Thorn nevezetű palikát, és azonnal kapsz még rá 1100 code pointot, Ultimatum Mastercraftot, ami egy Carbon 57-es SMG blueprint, Heavy Fire Finishing Move-ot, és a Dog fogja csinálni ezt a Finishing Move-ot, tehát a robotkutyát megkapod Finishing Move-nak. Kapsz hozzá HUD-ot, Gunscreen-t, 21 extra Black Cell skint, blueprintet, ami mindegyik külön Black Cell-es, és hogyha a Vault Edition-t vetted meg, akkor a Black Cell az Season 1-ben alapból hozzá járul, tehát hozzá van. Megyünk rá az új operátorokra, srácok, érkezik Scorn, ez ilyen full cyberos story, ezt már mutattam előbb fönt, ő egy specialista, CQB specialista. Következőnek Alden Dorn érkezik, aki Emma Kagan jobb keze. Hát ebből most amúgy azt tudom, hogy melyik az, bazd meg, mert 4 karaktert tettek ide. Vagy ez... Jaj, shit, jó van, boomer vagyok. Ez ugyanaz a pali, csak több fajta skinbe, 2 Black Cell-es, 2 sima. Oké, vágom. És a utolsó pedig a Replacer, ezt Black Cell-esek kapják meg BO7 tulajdonosok is alapból megkapják a Season 1-be. A Call of Duty launch packot is 2026-ra ugye meg lehet venni, univerzális CDR kamóval, úgyhogy ezt itt láthassátok, szokásokkal, linkarmok, charmok, minden más. És még extra store bundle is lesznek, igazából Anderson lesz egy skin Takeora, és Masonra is lesz egy skin, szóval lesz mire költeni, hogyha a Black Cell még nem ette meg az összes code pointotokat. Zárásnak skacok, én úgy vagyok vele, hogy már így is amúgy kodozunk, de legalább akkor legyen mit grindolni, szóval örülök neki, hogy van mit grindolni, és a Season 1-ben biztos, hogy nem fogunk unatkozni. Tudjátok, hogy mostanában low-key vagyok, csak sokan invite-olgatok, meg ilyenek, és nem megyek játszani, meg ilyenek, mert csak ülök a gép előtt, és kikapcsolok a életből, meg ilyenek, és nem játszok annyit, se streamen nem játszok annyit, úgyhogy nekem ez még kurva sok content is. Szóval aki tényleg unatkozik, és azt mondja, hogy szar a game, az kezdják kivinni a challenge-eket, bazd meg. Kezdják kivinni a challenge-eket, és majd beleszeret. De amúgy szar a game, most. Jelenleg. Reméljük, hogy visszatápászkodik. Szóval skacok, hogyha kíváncsiak vagytok a Warzone-os metára, hogy mi lesz a Warzone-ban a beta, akkor dobjatok egy lájkot a videóra, és írjátok le kommentbe, hogy nektek mi lesz a main módotok és a main mapotok a Season 1-be. Rebirth, Verdansk vagy Haven's Hollow. És pretty much that's it. Jövő héten jönnek a Metalodat videók. Slimmy is back. Let's motherfucking go. Lehetek jók. Tali a csatatéren. Szevasztok.